just be yourself. And I swear I ain't gon' say a thing. Don't just... Sziasztok srácok, Lampert Imi vagyok, téli bike check fog jönni. Akkor kezdjük a tetejétől, és akkor haladjunk szépen végig. A kormány az egy 8.6-os Superstar kormány, fekete színben. A markolat az egy no-name, de ahhoz képest egész jól bírja, ő fekete műanyag kormányvédugóval. A befogó az egy Mankind, házilag polírozott. Aztán fejcsapágy egy United, színes alátétekkel. Nagyon jól forog. A villa az egy Total GS, vagy GS kinek mi. Fekete színben. A külső gumi egy Tioga Street Block 20x215-ös. A felni az egy Dartmoor Fortress. A küllők az Salt. Az első pedig egy firma. A váz Ryan Taylor Signature Industry váz, ilyen katonai zöld színben. Az előző videóban már láthattátok a kis unboxingot. Total BMX újra húzott ülés és egy Mankind üléscsők. A középcsapágy az egy Mutiny, a hajtókar az pedig egy felemás, mert az egyik egy Salt, a másik pedig egy Stolen Mob. A lánckerék egy Eastern Forkis, a pedál egy Mankind, fekete színben. A lánc az egy KMC Cool 710-es lánc. Csodálkozom, mert 2 éve megvan és még egyszer se szagadt el. Szóval mindent tiszteltem. A külső gumi ugyanúgy, mint elől egy Tioga Streetbook 20x215-ös. A felni egy Salt Plus Summit felni. Ugyanúgy Salt küllőkkel és egy Velvár 3 kalapácsos hátsó aggyal. Ennyi lett volna az én kis bike-check videóm. Remélem tetszett nektek, srácok. Ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, vagy iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Sziasztok! Zene füleimre!